Én már látom. Olyan magasra. Én már innen látom. Csak a víztel. Én már innen látom. Ezek viszhatlan hajók. De miért ilyen kék a víz? Vagy zöld? Zöld inkább. Hát ipartelepek vannak itt fölé. Zöld testéket bereng. Na megérkeztünk. Csak zöldesen. Nem most megyünk a Niagarába? Hát ez még csak egy elővízesés. Nem, Rózsikám, ez még csak egy elő, vagy utána lesz a meg. Az akkora megment, amit szépek szépek. Hát az a kicsi a fejem, elhúzod. Na jó, akkor kiadtam, hogy vált keressék. Fedezékbe vagytok? Könnyű ilyet vágni, meg de most mondd meg, hogy ez nem ennyi a bűvóta volt, hogy ekkora belső része volt. Nézd meg, hogy ilyen kellene nekünk otthonra. Hát ez jó is. Fa. Micsoda a cső? Cső az vasak biztos. Változtatni kell ezt a helyét. Ezt tolni, húzni, vonni. Ezek a vasak. De a kereke is van, csak
Biztos valami lovak vannak itt, ilyen szép. Azt mondtam én is. Hát biztos megmondom, kijött ki a táborba, könnek a helyére ilyen szélrész, meg annyit mondták, hogy már kikopik a bedegítőt, ki volt alapítva már. Hát igen. Akkor is voltak. De direkt így csináltam, biztos, hogy nem. Ez pontosan az én fenekemre van kiszabva, nézd meg. Nézd meg. Sőt, még viszont be egy kicsit a pályámban. Na nézzük a következő programot. Tisztára alható. Nézd meg, hogy fölfelé, lefelé. Azért nagy a fejübe szálljon a vér. Ja. Van ez ácsolva, rendes. Nem van koptatva. Hát, azért csak. Erős ajtók. Bár itt aztán azt nem tudom, hogy minek ide erős ajtó. De mindegy. Hogy rájuk jöjjön. Itt, ha már itt vannak 25-en az indiánok, ők meg itt vannak 3-an, akkor teljesen mindegy, milyen ajtó védi őket. Puskaporos. Ott vannak a golyók. És azt a mindent. Ó, szegények, azért mondd meg, hogy így, mint a kenyerek egymás mellett. A cap off az mit jelent? Az, hogy ne menj fölre. Ja. Hát biztos volt valami szalmazsák, vagy valami ilyesmi. Persze. Csak valami szalmazsák. Hogy ne lett volna, hát így mondom. Jó, de szkára feküdtek. Pokróc! Nézd meg, milyen gardrób szekrény. Ilyen helyen. Nem rossz. Miben is csak még ajtaja is van. Ezt nem lövi át. Ezt a kalesnyikor mondjuk átlövi, de az akkoriak nem lőtték át. Igaz, Dobi? Így van. Kandalom mindenhol volt. Hát melegnek lenni kell. Nem 60 éves Fejjel. nagymamák voltak itt azért. Ó, hát itt a lehetőmák. Én is talán lesúgózik ház. Bazár. Na, ez meg a táncterem volt. Hát én nem tudom, de Itt bulikat rendeztünk. Mit csinált a Fanny Doyle? Ő volt az egyik harcos nő, és itt Olyan, elesett. mint a széna? Tessék? Olyan, mint a széna? Olyan. Mi ez? Ja, Xena. Be a pékházban is. Pisti, nézd meg ezt a kemencét. Igen, innen ki lehetett lőni már őket. Na itt vannak a zsákok, mi? Ez tiszti. Tisztinek néz ki. Előbb kibertek volna keresztem, amit piszkálja. Majd a hajó. Piszkálja itt. Egyelőre fújok egyet. Igen. Ez mi? Ja. Meg a farkát, azt nem kell adni. Nem ízlet? Nem, Pisti? Nem? Ezt kóstold meg. De fűszeressel. Én még hagyjak, nem eszek többet, mert meghalok. Beteg leszek, nem. Én a süteményt szeretem. Fűszeres Miért ezt a csúnyát rákocskát. választottam? Azt hitted? Vákos. Ó, de jó erős volt. Micsoda? Koktélszósz? Na, egész.
az éjszakai vizet és szedni Ez egy másik folyón, ahol két elemes. Nem, ez egy sziget itt egy szigetet vesz körül. Nézd, változik a színe, látod, most piros. Aha. Megérte föl kell, igaz? Már hol látsz te villavizet? Bádókbögre, mint otthon is van egy fél literes bádókbögre, azt mondja, telete Forró, még habos volt a tej, melegen. Jó megrakta kenyérre, megtukkolta. Hát várjál majd eszem, én nem várok. Ja. Nem is De mindjárt érdekel, kész az ebéd. Nem kell nekem. Megette a kenyeret, meg a tejet, azt jó napot kívánok. Rengeteg tejet megint. Rosszabb tejátokban. Ízre nem a legjobb, most nem olyan rossz, lószaros, de... Energiabomba. És nagyon egészséges. Volt egy pár ilyen, amíg a Damjani Csaba is, amikor névnap volt. Hogy? Azt mondja, Pistikém, én olyan megyek veled, mert az anyagbotot. Micsoda? És az összes kutyát. Mit csináltam? Azt nem derült ki. Egy botot, és a kaput végig csörtette, és az összes kutya ugatott, amerre mentél. Biztos, hogy arra kiemegsz. Ilyen apró dolgok nem. Aztán vissza kellett kísérni. Nem tudod vissza. Tökéletes, és mondta, ez jó kör volt. Nem azt utána hazament. De jó neked akkor. Nem kell hosszú nadrág. De jó lesz nekünk se kell.